Áldott új esztendőt kívánok mindazoknak a testvéreimnek, akik ezzel a csatornával találkoznak, véletlenszerűen, vagy már rendszeresen hallgatják, nézik ezt a csatornát. Az új esztendőnk mottója Ferenc pápa nyomán a remény zarándokai. Amikor mondom ezt a pár sort, pár gondolatot, éppen befejeztem Szent János apostol ünnepének reggeli miséjét. Itt Pécsett ragyogó napsütés van, fény. Az új esztendő valami ilyesmi legyen számunkra. A remény zarándokai. A remény szó mögött nekem mindig ott van az Isten. Szent Pál apostol olyan szépen fogalmazza, megváltásunk reménybeli. Miben remélhetünk? Hogy az új esztendő napjait nem egyedül járjuk. Isten velünk járja azt. Nem céltalanul andalgunk, hanem tudjuk, merre tart a lét. Istentől indul, Istenhez érkezik. A remény zarándokai vagyunk. Mi a létet nyitottnak látjuk, az örökké valóság fele nyitottnak. Ez a mi legfőbb reményünk. És amikor most karácsony előestéjén a Szent Atya megnyitotta a szentévi kaput, ezzel is jelzi, hogy életünkben minden lépés valaki fele tart, Isten fele. Ezért lehetünk reménykedő emberek. Sokszor azt gondoljuk, hogy a múlt már nincs, a jövő még nincs, a jelen van. Hogy reményünk beteljesedhessék, szabad gondolnunk a múltunkra. A Szent Év az a bűnbánat éve is. Múltunkkal is kezdhetünk valamit. Bűnbánatunkkal Isten elé helyezhetjük. A jövő még nincs itten, de velünk az Isten. Reménnyel tekintünk a jövőbe. És a jelen pillanat is mennyire fontos, hogy a remény zarándokai legyünk. A jelent, azt a picurka pillanatot szeretnénk szeretetben megélni. Az éppen előttem álló személy fele, az éppen rám váró feladat fele. Legyünk az új esztendőben a remény zarándokai. Így kívánok áldott új évet!